Üdvözlöm a hallgatókat! Az Edimárk podcast sorozatában meghívott szakértőkkel beszélgetünk a nyelvipar kihívásairól, valamint az Edimárk csapatát és a hallgatóságunkat is motiváló témákról. Nyelvi és nyelvtechnológiai szolgáltatóként célunk a szórakoztatáson túl betekintést nyújtani a fordítóipari színfalak mögé, szeretnénk hallgatóinkat friss tudáshoz segíteni, kíváncsivá tenni, elgondolkodtatni és inspirálni. Szia Sanyi, örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Ma információbiztonságról fogunk beszélgetni, hiszen 4 évvel ezelőtt veled vezettük be az első információbiztonsági irányítási rendszerünket, a 27001-es szabvány szerint, és bár addigra már rendelkezett az Edimárk a 9001 és a 17100 tanúsítványokkal, az IBIR világa az egy egészen új világ volt nekünk, nagyobb falat, illetve sokkal technikaibb, de valahogy az az érzésem, hogy veled együtt egy kicsit emberibb is lett, és ez az egyébként, ami mindig lenyűgözött benned, hogy ebben a sokak szerint száraz és szabályról szabályra építkező világban is mindig átjön, és egy kicsit át is ragad a te lelkesedésed. Nem csak elmagyarázod a kontrollpontokat, nem csak kitaláljuk, hogy hogyan pipáljuk ki őket, hanem komolyan el szoktunk gondolkozni a mögöttes szándékokon, és néha még egészen filozófiai magasságokat is szokott venni a beszélgetésünk. Szóval honnan ez az elhivatottság? Mi hajt téged abban, hogy nem csak tanácsot adsz, hanem szemléletet is formálsz? Szia Marci, és köszöntök minden hallgatót, köszönöm szépen a meghívást. Igen, most így, hogy belegondolok, már azért néhány évet dolgozunk együtt, és visszük együtt az információbiztonsági működést. És hát a lelkesedés és a mögöttes tartalom az azt gondolom, hogy nagyjából az életem folyamatából adódik. Ugye említetted, hogy az Edimárknál is van ISO 9001-es rendszer, én valahonnan onnan indultam annak idején, és minőségirányítással kezdtem a történetet, és abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy akkor úgy csöppentem egy oktatói közösségbe, hogy viszonylag hirtelen és viszonylag nagy mennyiségben kellett mindenféle oktatásokat tartani ezen a területen, akkor még minőségügy területén, és hát ennek az oldalvizen mentén ugye kerestem magamnak is az utakat, és hát ez az időszak, amikor az információbiztonság igazából elindult a karrierjére. Nem azt mondom, vagy pontosabban az információbiztonság irányítás, tehát ez az IBIR ISO 27001 környezet elindult a karrierjére. Nem azt mondom, hogy akkor kezdődött, de úgy akkor kezdett felfutni ez a történet, és én nagyon hamar rátaláltam, hogy mindig volt egy ilyen enyhe informatikai érdeklődésem az egyéb mérnöki és közgazdász vonalak mentén, és akkor ez nagyon hamar megtalált ez a történet, és azt gondolom, hogy nyilván azóta is látva ezt a területet, persze lehet nagyon sok mindent szabállyal, persze lehet nagyon sok mindent technikai intézkedéssel megvalósítani, de talán még erre ki is fogunk térni a későbbiekben, hogy alapvetően az információ biztonsága az egy erősen emberközpontú dolog. Az nagyon nagy mértékben függ attól, hogy azok, akik az információt kezelik, azok, akik az eszközöket használják, azok mennyire érzik át ennek a súlyát, a biztonságnak a súlyát, a kockázatoknak a súlyát, és itt a súly alatt nem azt mondom, hogy mennyire nyomasztja őket, hanem hogy mennyire érzik ennek a tudatosságának a szükségességét, és valahogy ez a vetület, ez mindig azt hozta számomra, hogy beszéljünk róla, próbáljuk meg megérteni, nézzük meg a példákat. Ez az egész történet ma már ott tart, hogy éjjel-nappal kódokat ütünk be, mindenhol velünk vannak elég komoly számítási kapacitású mindenféle informatikai eszközök, a karunkon hordjuk, a zsebünkben hordjuk, a falra föl van téve, az asztalunkon több van belőle, tehát valahol el kell jutni, vagy valahol célszerű eljutni oda, hogy ezzel tudunk gondolkozni. És nagyjából ez az az út, ahova én azt gondolom, hogy sikerül, vagy ahova nekem sikerült eljutnom. Nyilván ennek megvoltak a maga fázisai, aztán a későbbiekben ugye elhagytam a közvetlen oktatási területet, illetve hát csak részben maradt meg a tevékenység mentén. Ugye azóta saját céget alapítottam, visszük ezt ugye most Seclass Solutions néven ezeket mind az oktatási, mind a felkészítési projekteket, és hát azért ott vagyunk a másik oldalon is, amikor ezeknek a követelményeknek az ellenőrzését visszük, és egyiket sem lehet, azt gondolom, hogy ember nélkül, az emberi tényező megkerülése nélkül jól csinálni. Ez egy kicsit meg is magyarázza azt, amire utaltam, hogy
valahogy emberibbé vált ez az egész világ számunkra, lehet, hogy pont emiatt, mert azzal együtt, hogy ez ilyen technikai, mégiscsak ahogy mondod, ezeket a technikai eszközöket bizony emberek kezelik, és figyelembe kell azt is venni, hogy ők pedig emberi módon fognak viselkedni. És megütötte a fülemet az, hogy mondtad, hogy az információbiztonság úgy elindult a karrierjén. Mióta került ez ennyire középpontba már a kis és középvállalkozásoknál, és a nem tech jellegű szolgáltatás nyújtó cégeknél is? Mióta kell információbiztonsággal foglalkozni, és milyen fenyegetésekkel kell számolni? Én azt gondolom, hogy ha nagyon le akarnám egyszerűsíteni a kérdést, akkor azt mondanám, hogy azóta kell információbiztonsággal igazából foglalkozni, amióta az információ lett az egyik elsődleges vagyon, és az egyik elsődleges érték a szervezeteken belül. Nyilván ez egy picit leegyszerűsítés a történetnek. Ha nagyon-nagyon történelmi kitekintést akarunk nézni, akkor például az irányítási rendszer környezet, amivel mi elsődlegesen foglalkozunk, tehát ez az ISO 27001-es a mindenféle előzményével, az a 90-es évek közepén jelent meg, mint szabvány, és mint olyan, amivel érdemben elkezdtek foglalkozni, és nagyjából azt lehet mondani, hogy a 2000-es évek első fele, közepe, amikor így igazán felfutott ennek a biztonsági környezetnek a kialakítása, mondani, hogy egy ilyen sláger témává vált. Nyilván először a nagyobb, inkább biztonságkitett szervezetekről beszéltünk, inkább informatikai jellegű szolgáltatókról, pénzügyi szervezetekről, nyilván ott sokkal hagyományosabban, ugye nagyobb a kitettsége mindenféle ilyen történetnek, és aztán szépen fokozatosan, ahogy a szolgáltató szektor erősödött, ahogy egyre inkább tudatossá vált mindenkiben az, hogy ha ő egy informatikai rendszerben tárolt információt elveszít, akkor az neki nagyon fog hiányozni. Ahogy tudatosult az, hogy egy informatikai rendszernek a működése az kritikusan befolyásolja a napi üzletmenetet. Az, amikor ráeszméltek az emberek arra, hogy nagyon komoly kockázatok vannak abban, hogy egy szervezetnél meglévő információ kikerül a szervezeten kívülre, és itt nem kell nagyon extra dolgokra gondolni, adott esetben arra, hogy egy vevőkör valaki számára kitudódik, vagy egy belső know-how-nak a lényege tovább megy. Ezek, ahogy szépen lassan megérett a szervezetekben, hogy ez bizony érték, és ezzel bizony foglalkozni kell, az információbiztonság nagyjából így épült fel, és ennek a mentén lett egyre hangsúlyosabb és hangsúlyosabb, és egyre több és egyre kisebb szervezetek kezdtek el foglalkozni az információbiztonsággal. És azt gondolom, erre gondolsz, amikor azt mondod, hogy ez egy vagyonelem, nyilván nem fogjuk a mérlegen feltüntetni, hogy mennyi információ van a cégünknél, de ahogy mondtad, az üzletmenet szempontjából ezek kritikus, befolyásoló tényezők tudnak lenni, ha jól értelek. Így van, abszolút mértékben. Ugye azt szoktam mondani ilyenkor, hogy ha arra gondolunk, hogy mi fáj a szervezetnek, mi az, ami fáj, hogyha megtörténik. Fáj az, hogy ha eltűnik valamilyen információ, ha nem áll az én rendelkezésemre valamilyen információ, amivel dolgoznom kell, akár egy adat, akár egy fájl, amiből dolgoznom kéne, akár egy rendszerben meglévő információ. Ugye ez fájni fog, mert ezzel probléma van. Nyilván az is fáj, hogyha valaki az én úgymond titkaimat, a szervezeti információimat adott esetben eladja valakinek, vagy mások számára hozzáférhetővé teszi. Ugye erre nagyon sok példa van, ezzel nagyon sokat hallunk. Általában, amikor biztonságról beszélünk, ezeket az elsődleges példákat szokták mondani, hogy kitudódik egy adat, valakinek eladnak egy adatot. Ugye ez a másik vetület, és hát a harmadik, amikor pedig azt mondom, hogy van a biztonságnak egy olyan, vagy az információnak egy olyan fontos tulajdonsága, hogy az eredeti, számomra értelmezhető formájában maradjon meg. És ha valahol torzul az információ, valahol változik, valahol adatok kikerülnek, vagy bekerülnek egy információs rendszerbe, úgy, hogy én azt nem szándékoltam, akkor ez problémát tud okozni. És ezeknek ez a fajta értékfelismerés, ez megjelent, hála az égnek most már egyre több helyen a szervezeteknél, a KKV szektorban is teljesen egyértelműen. Nyilván zárójelbe hozzáteszem, vannak mindenféle erős szabályozói kényszerek és motivációk arra, hogy ez minél több helyen megjelenjen. Piaci oldalról is van erre egy hatás, szabályozói környezetben is van erre egy hatás, de hogy ahogy ezek megjelennek, úgy erősödik az információbiztonsággal kapcsolatos igény, elvárás a szervezeteken belül.
Azt hiszem, hogy most meg is említetted azt a 3 fő szempontot, amire én is emlékszem a felkészülésünk során, ez mindig előjött, hogy a bizalmasság elve, a sértetlenség elve és az elérhetőség elve, ez a 3 az, amit szem előtt kell tartani, ugye az információ biztonsággal kapcsolatban is. Itt te is mondtad már, hogy ne kerüljön ki adat, viszont amikor kell, az álljon rendelkezésre, és eredeti formájában álljon rendelkezésre. Jól mondom, ezt jól emlékszem? Abszolút jól mondod, pontosan ez az a 3 tényező. Ugye erre szoktuk azt mondani, hogy az információbiztonságnak a szent háromsága, tehát az a bizalmasság, sértetlenség, rendelkezésre állás történet. Azért nem szoktam én ezt így nagyon sokszor emlegetni, és nagyon közvetlenül emlegetni, mert a biztonsági oktatások tele vannak ezzel a fogalomrendszerrel és ennek a magyarázatával, amire azt gondolom, hogy persze nyilván egy bizonyos idő után ez egy fontos dolog, hogy ezt értsük, meg ezeket a fogalmakat használjuk, de ha valaki először találkozik az információbiztonsággal, akkor nem ez a 3 fogalom a kulcs, hanem az, hogy megértse azt, hogy az információ egy érték, és azért érték, mert egyébként ebből neki baja, kára származhat, hogyha nincs meg, ha torzul, vagy baja, kára származhat abból, hogyha valaki hozzáfér egy olyan információhoz, amihez egyébként nem kéne, hogy hozzáférjen. Tehát így válik kerekké, és azt kell mondjam, hogy ez a 3-asság, ugye ez az információnak ez a 3-as tulajdonsága, ez nagyjából azóta, amióta információbiztonságról általában beszélünk, ez állandó, ez azóta fix, és nem nagyon, ugye sok minden változik, informatikai területen nagyon sok minden változik, nagyon sok technológia változik, nagyon sok hozzáállás változik, ez nem változott. Ezt a 3-asságot tartjuk annak, ami az információbiztonságnak az alapja. Akkor azt már látjuk, hogy az információ az érték, és akkor felmerül a kérdés, hogy akkor hogyan védekezhetünk aktívan, illetve hogyan védhetjük meg aktívan ezt az értéket, illetve ezt a vagyont. Mit tud tenni egy cég, hogyha meg szeretné előzni az adatlopásokat, vagy adott esetben kibertámadásokat, vagy éppen csak szeretné biztosítani, hogy a megfelelő időben a megfelelő információ az ő rendelkezésére álljon? Kezdjük egy picit távolabbról a történetet, és egy rossz hírrel kell kezdenem. Tehát, hogy ugye hogyan tudjuk megvédeni magunkat, ugye erre kicsit rossz major azt tudnám mondani, hogy sehogy. Ez nem teljesen igaz természetesen, hiszen akkor nem lennénk itt, és például a mi együttműködésünk sem lenne ennyi ideje jól kézben tartott. Ugye azt kell látni, hogy a biztonság az mindig egy relatív állapot. Tehát olyan, hogy 100%-os biztonság, ilyenről nem tudunk beszélni. Mindig van valamiféle kockázat. Azt szoktuk mondani, hogy egy elfogadható védelmet tudunk fölépíteni. És ez azért is nagyon fontos, mert ha a biztonságról úgy gondolkozunk, mint egy támadó és egy védő, és a támadás nem feltétlenül csak szándékolt, hanem valamilyen technikai jellegű eseményből adódó támadó és védő szituáció, akkor az, hogy mennyire sikeres a támadás, illetve mennyire sikeres a védekezés, az csak és kizárólag erőforrás kérdése. Ha kellő erőforrás van a támadó oldalon, akkor bármilyen védelmi rendszer áthágható, és ha kellő erőforrás van a védő oldalon, akkor bármilyen rendszert meg lehet védeni megfelelő szinten. Ugye ennek a kettőnek a viszonya az, ami igazából a biztonságot meg fogja határozni, és ezért fontos az, hogy úgy építsünk fel, és úgy gondolkozzunk a biztonságról, hogy az valamivel szemben értelmezett biztonság, és valamivel szemben értelmezett védelem, mert mindentől teljes mértékben nem fogjuk tudni megvédeni magunkat, csak azoktól a releváns dolgoktól, amik egyébként számunkra értelmezhetők, amik a szervezet számára értelmezhetők. Ugye nagyon gyakran találkozom azzal a gondolattal, hogy miért pont engem támadnának. Ugye ez a klasszikus, amikor valakivel elkezdünk beszélgetni a biztonságról, információbiztonságról, és még nincs úgy igazán képben azzal, hogy miről is beszélgetünk, akkor az első kérdés között szerepel, hogy miért pont engem támadnának. És én általában azt szoktam mondani, hogy ez teljesen jogos kérdés. Szinte biztos, hogy nem pont engem fognak támadni. Csak azt kell látni, hogy ma a kiberbűnözés, kibertámadások, az információ biztonságára vonatkozó bármilyen fenyegetés, az egy alapvetően rendkívül jó üzlet.
És ezt vegyük tudomásul, hogy ez az üzlet. Tehát hogy erre mindenféle becslések vannak, nem szeretnék számokkal dobálózni, mert egyrésztről mindig változik, másrésztről teljességgel megfoghatatlanok ezek a számok, hiszen egy bűnözésről beszélünk, aminek csak satszolni tudjuk a mértékét, de elképesztő mértékű ma a világban ez az üzlet. Ebben benne vannak a mindenféle vírustámadások, a zsarolások, a közvetlenül a pénzünkre, vagy a pénzügyi területekre vonatkozó, vagy pénzre vonatkozó támadások, adathalászatok, nagyon sok minden ide tartozik, de ez egy hihetetlen nagy üzlet. És ezért nem pont minket fognak támadni, hanem egyszerűen ebben a környezetben bele fogunk esni valamilyen támadási megoldásba, valamilyen támadási működésbe. Lehet, hogy kapunk egy adathalász e-mailt, lehet, hogy érkezik egy fertőzött csatolmány, lehet, hogy valahonnan letöltünk egy állományt, amiben valamilyen hibás, rossz szándékú kód található, tehát ugye nagyon sok lehetőségünk van, vagy nagyon sok lehetőségbe futhatunk bele. Azt szoktam mondani, hogy ez kicsit az információbiztonság olyan, mint az esernyő, hogy esik az eső, és ezektől az általános esőtől meg fog védeni az esernyő. Egy nagyon célzott, nagyon a szervezetre orientált, nagyon sok erőforrással rendelkező támadástól borzasztó nehéz megvédeni. De nem is kell alapvetően megvédenünk egy ilyentől, mert ennek csak akkor van jelentősége, hogyha ez a mi szempontunkból releváns. Nyilván senki nem fog olyan típusú bármilyen védelmet magára ölteni az utcára menetelkor, ami megvédi attól, hogyha egy tűzoltó autóval akarják lelocsolni. Az esernyő, meg az esőkabát az pontosan elég arra, hogy a napi életünket meg tudjuk határozni. Tehát akkor bizonyos értelemben azért mégiscsak mindenki valamilyen szinten célponttá válik, amennyiben ezeket az automatizált adathalász kísérleteket például ezt tömegesen lövik ki ugye a gyanútlan felhasználókra. Ugye a kérdés itt talán az lenne, hogy mennyi energiát fognak egy-egy támadásba vinni. Így van, ez abszolút mértékben. Valóban bárki bármikor válhat ilyennek az áldozatává, illetve hogyha fölkészült, akkor nem az áldozatává, akkor csak egy egyszerű elszenvedőjévé, de ehhez nyilván kell egyfajta felkészültséget mutatni. Már csak azért is, mert a legtöbb támadás viszonylag korlátos erőforrással rendelkezik, és ennek megfelelően, mint ahogy egy természeti környezetben, egy vadászat során a vadállat is sok kísérletből kevés sikerrel tartja fönt magát. Ugyanez igaz a biztonsággal kapcsolatos támadásokra is, hogy sok kísérletből kevés elég, hogyha működik, mert az pont elegendő bevételt tud szolgáltatni a támadó oldalon. Tehát nekünk az a feladatunk, hogy ne abba a kevésbe essünk bele. És ez azt gondolom, hogy ennek nyilván nagyon sok technikai oldala van, de az egyik kulcsa az a tudatosság. Az, hogy gondoljunk arra, hogy igenis bármikor szembe találkozhatunk egy ilyen támadással, és legyünk kellően tudatosak abban, hogy odafigyelünk, hogy milyen jelek mutathatnak arra, hogy ez valamilyen szándékolt támadás, milyen kockázatok vannak, mi az, amit nem kellene megcsinálni, mi az, amit nem kellene végrehajtani ahhoz, hogy egyébként ebből a sok kísérletből nem mi legyünk azok az egyek, akiket sikeresen meg is támadnak, vagy valamiféle kárt is okoznak. Nagyon szemléletes volt ez az esernyős példa, úgyhogy maradjunk is ennél. Mi egy nyelvi szolgáltató vagyunk. Nem tudom, hogy ez azt jelenti, hogy a mi esernyőnk az alapvetően más, mint más cégeké, de vajon mik azok az intézkedések, amik egy ilyen esernyőt képesek fölénk tartani, és amik az általánosabb és a kisebb esőktől meg tudnak minket védeni? Mi az, amit például nekünk egy nyelvi szolgáltatóként meg kell tennünk ahhoz, hogy legalább ilyen tekintetben nyugodtan tudjunk aludni? Nagyon nehéz ezt a dolgot szektorspecifikusan kezelni. Talán a nyelvi szolgáltatások kapcsán, amiről érdemes egy picit megemlékezni, az, hogy egy bármennyire is nem létező kategória, egy átlagos szervezetnél könnyen lehet, hogy kevésbé jelennek meg kritikus információk. Nyelvi szolgáltatónál adott esetben olyan típusú újdonságok jelenhetnek meg, nyilván attól is függően, hogy milyen területen mozog, milyen ügyfélkörrel dolgozik, olyan típusú újdonságok jelenhetnek meg, olyan típusú egyedi információk jelenhetnek meg, mint vevői adat, mint a szolgáltatást igénybevevőnek az adata, ami egy
picit nagyobb fókuszt helyezhet a nyelvi szolgáltatókra. Kicsit könnyebben kerülhet célkeresztbe, pont azért, mert ha egy célzott támadásról van szó, akkor egy nyelvi szolgáltató úgy is kaphat valami célzottabb jellegű támadást, hogy valójában nem ő a célpont, hanem az ügyfele a célpont. Tehát ezért erre mindig érdemes egy picit odafigyelni, hogy ebben az esetben az a bizonyos érték, amiről az előbb beszéltünk, annak az információnak az értéke, az speciálisabb, adott esetben nagyobb értéket képviselhet, ezért lehet, hogy több erőforrás kerül a támadó oldalra, de nyilván erre konkrétumot mondani sosem lehet. Ugye az ilyen információbiztonsággal kapcsolatos incidensek, sikeres támadások, azok nagyon-nagyon ritkán kerülnek nyilvánosságra, és ez nem csak a nyelvi szolgáltatóknál, ez gyakorlatilag mindenhol igaz, mert ezt senki nem szereti kiteregetni, ezért pontos információ arra vonatkozóan, hogy mennyivel kitettebb mondjuk egy nyelvi szolgáltató, igazából nincs és nem lehet. A védekezés ha jól tudom, egy bizonyos szint fölött van bejelentési kötelesség is. Vannak bizonyos területeken, bizonyos formában bejelentési kötelezettségek, ez igaz, de egyrészről vannak olyan vetületek, amelyek ebben az esetben sem feltétlenül lesznek publikusak, másrészről azt sem szabad elfelejteni, hogy azért, mert van egy bejelentési kötelezettség, az még nem jelenti azt, hogy feltétlenül mindenki és minden ilyen típusú támadását be is jelenti, különösen, hogyha az sikerült megfelelő módon elhárítani, akkor meg ugye valójában nem keletkezett belőle semmi, tehát arról végképp nem lesz információ, ugye a nem becsapott villámokról nem fogjuk tudni megszámolni, tehát hogy ilyen módon ez nem jelent érdemi segítséget, de valóban vannak vetületek, vannak olyan jogszabályi környezetek, ahol ez kötelező ennek a bejelentése. De ezekkel az adatokkal is mindenképpen úgy kell bánnunk, hogyha valaki egyáltalán ilyenekkel számol, hogy ez erős látenciát hordoz magában. De akkor kanyarodjunk vissza oda, mert érthető, amit mondasz, hogy adott esetben egy nyelvi szolgáltatóhoz, amikor az ügyfeleknek a bizalmas adatai kerülnek, akkor sokszor nem is ő maga lesz a célpont, hanem az ő ügyfele, és hogy ebből adódóan esetleg gyakrabban kerülhet célkeresztbe, ahogy te fogalmaztál. Viszont a kérdés akkor, hogy mégis mi az, amit a gyakorlatban mi meg tudunk tenni, hogyha ilyen érzékeny vagy bizalmas adatokkal dolgozunk a mindennapi munkánk során. Megint mindenképpen onnan kezdeném a történetet, hogy az ember. Tehát, hogy erre is léteznek statisztikák, és megint csak nem szeretnék velük példálozni, mert ugye tudjuk, hogy csak az a statisztika megbízható, amit saját magunk hasznosítottunk. Szóval, hogy vannak statisztikák, de alapvetően elmondható, hogy a legtöbb sikeres támadásnak, vagy ilyen incidensnek az egyik eleme az ember. Az ember, aki megtéveszthető, az ember, aki fáradt, az ember, aki nem tudatosan dolgozik, nem tudatosan viselkedik valamivel kapcsolatban. Tehát azt gondolom, hogy az egyik kulcsa a védekezésnek az ember, és az emberi tudatosságnak a kialakítása. Ez az egyik kulcselem, a másik pedig nyilván a technikai megoldásoknak az alkalmazása, hiszen ha az embert ki is vesszük a tényezők közül, akkor is ugye nagyon az informatikai rendszerek egy rendkívül összetett kombinációját alkotják a mindenféle eszközöknek és megoldásoknak és szoftvereknek és egyéb környezeteknek, tehát biztos, hogy technikai megoldásokban is kell gondolkozni, és itt azért külön kiemelném azt, hogy nagyon-nagyon sok esetben a mindenféle szoftverkörnyezeteknek a sérülékenységei azok kulcselemet tudnak jelenteni. Adott esetben egy ilyen sérülékenységnek a kihasználása mentén egy támadás felépítésére, adott esetben maga a sérülékenység okozhat olyan lyukakat a védelmen, ami kihasználható bármilyen szempontból. És itt egy picit azért állnék meg, mert itt van egy fontos tényező ezzel az egész technikai oldallal és a technikai sérülékenységekkel kapcsolatban, amit szeretek elmondani mindenhol, ahol lehetőség adódik rá, hogy ezek a sérülékenységek, ezek a hiányok, amik egy-egy szoftver környezetben, megoldásban vannak, nagyon sok esetben arra vezethetők vissza, hogy az elmúlt jó pár évnek az üzleti trendje, hogy nagyon erős nyomás van a fejlesztéseken, nagyon erős időnyomás van a fejlesztéseken. Minél hamarabb újabb funkciókkal, még szebbekkel, még jobbakkal ki kell lépni a piacra, és ez mindig a biztonságnak a rovására megy.
Nincs idő kitesztelni, nincs idő végignézni, adott esetben nincs beletervezve, majd elfogadjuk, hogy akkor ez egy kicsit problémás, de majd javítjuk, és ugye ebből adódik az a végtelen mennyiségű különböző javító csomag, amiket kapunk a különböző szoftverekhez, kisebb-nagyobb rendszerességgel, és reményeink szerint megkapjuk. És akkor ugye rögtön az első gondolat, amivel ténylegesen foglalkozni kell, az ez. Tehát, hogy egy olyan aktuálisan, frissen tartott környezetünk legyen, amelyik az aktuális biztonsági frissítéseket, funkcionális frissítéseket tartalmazza, mert ez csökkenti a technikai sérülékenységeknek a számát, a kihasználható sérülékenységeknek a számát. Van néhány elhíresült ilyen világra szóló támadás, amit többek között ilyeneknek a kihasználásáról szólt, és sok esetben itt az látszott, hogy akkor is sikeres egy ilyen támadás, hogyha egyébként a gyártó, a szoftvernek a szolgáltatója, a rendszernek a szolgáltatója már kiadta a frissítést, csak az adott környezetben nem telepítették, ennek megfelelően bent maradtak a sérülékenységek. Tehát azt gondolom, hogy ez az egyik ilyen klasszikus terület. Aztán lehet ez azt jelenteni, hogy a korábbi szoftverfejlesztési elvek esetében ez kevésbé volt jellemző, és most, hogy mindenki agilis elvek mentén fejleszt, és menet közben szereli a biciklit, ez most vált igazi problémává, vagy egyszerűen csak mindig is így volt, csak talán most még egy picit jobban, mert több ember használja ezeket a szoftvereket? Én azt gondolom, hogy ez nem a szoftverfejlesztési módszertanoknak a változásából adódik ez a különbség, ez sokkal inkább egy piaci típusú trendre való reagálás, nem szerencsés reagálás. Ugye hogy rövidülnek ezek a fejlesztési ciklusok, hogy rövidebb idő alatt kell kihozni egy-egy új funkciót, egy-egy változtatást, stb. Ez nem engedi olyan mértékt, ugye az időnyomás miatt a biztonság ugye mindig a végén van a sornak, amikor már ott tartunk, akkor ez legyen kitesztelve, legyen a funkcionalitás, legyen a biztonság megfelelő, és ezek, hát hogy fogalmazzunk, kisebb hangsúlyt kapnak, amikor egy időnyomásról van szó. És ugye ebből adódóan, ha egy-egy hiba bent marad, az sokkal könnyebben kicsúszik és kikerül publikus környezetbe, mindenki által elérhetővé, és hát nyilván a másik része az, hogy az informatikai rendszereknek a terjedésével az, hogy egyre többféle megoldást használnak, ugye ebből adódóan a számossága is megnő. Az ilyen, amíg mondjuk 10-15 évvel ezelőtt valamilyen többé-kevésbé egy célt szolgáló környezet, az kevés helyen jelent meg, ma már bővülnek a funkcionalitások, egyre több funkciót lehet egy szoftverrel elérni, tehát többen fogják használni, és ugyanarra többen nyitottak, tehát amúgy is növekszik a felhasználó száma, tehát adott esetben ezért növekszik a kockázat általában, ami megjelenik publikus környezetben, és nyilván minél nagyobb egy szoftvernek a használata, minél nagyobb egy rendszernek a használata, annál jobban megéri üzletileg próbálkozni azzal a bizonyos széles spektrumú támadással, mert azt mondom, hogy egyet csak beakasztok valahol, és egy támadást csak sikerül bevinni. Tehát ezért ez a kettő így együtt adja azt, hogy ezek a sérülékenységek sokkal nagyobb hangsúlyt kapnak. És hát bonyolultabbak a rendszerek, tehát egyre több az ilyen típusú sérülékenység. Oké, mondtad az emberi tényezőt, mondtad azt, hogy legyen egy olyan szoftveres környezet, ahol a biztonsági frissítések, patchek megfelelően vannak kezelve, és megakasztottalak a gondolatmenetben. Mi lett volna még, amit ehhez hozzátennél? Én azt gondolom, hogy van néhány olyan alapvető, klasszikus biztonsági intézkedés, amióta a biztonságról beszélünk, azóta létezik. Ugye az egyik, ez a vírusvédelmi megoldásoknak az alkalmazása. Ugye ma már ez a vírusvédelem szerencsére egy picit tovább terjedt, és ugye ma már mindenféle végpontvédelmi megoldásokról beszélünk, ami nem csak vírusvédelemre, hanem adott esetben ezeknek a frissítéseknek a kezelésére, adott esetben külső adathordozóknak a kezelésére, sok mindenre tud alkalmas lenni, de hogy egy ilyen valamilyen megoldás az biztos, hogy szükséges és célszerű ahhoz, hogy megint csak egy kockázat csökkentést tudjunk elérni. Azért a vírusvédelmi megoldások, abban is volt persze egyfajta paradigmaváltás, hogy hogyan gondolkodnak és hogyan működnek, de viszonylag jó biztonsággal működnek. Tehát azt lehet mondani, hogy azért elég jó hatásfokkal tudnak megvédeni nagyon sok kockázattól, úgyhogy ez mindenképpen azt gondolom, hogy egy olyan terület, ami
Nagyjából egyébként egyidős az informatikai rendszerekkel a vírusvédelemnek a gondolata, ezt ma sem lehet elengedni. Lehet, hogy nem akkora hangsúly, lehet, hogy sok minden más megjelent a vírusok mellett, de ezt nem lehet, azt gondolom, hogy semmiképpen elengedni. Kíváncsiságból hogyan működik ma máshogy a vírusvédelem, mint ahogy korábban, mert mondtad, hogy volt egy paradigmaváltás, a módszertana változott? Alapvetően igen, ugye amikor hagyományosan elindultak a vírusvédelmi megoldások, akkor bizonyos mintázatokat kerestek, lenyomatokat kerestek az ismert vírusokra vonatkozóan. De ugye mivel annyira megnőtt az ismert és ebből adódóan a nem ismert vírusoknak is a számossága, ezért ez nem volt fenntartható, hiszen ez azt jelentette volna, hogy nagyon nagy gyakorisággal, nagyon nagy adatmennyiséget kell folyamatosan frissítenie a vírusvédelemnek, ahhoz, hogy föl tudja ismerni ezeket, és emellé megjelent gyakorlatilag a viselkedés, a vírus típusú viselkedésnek a felismerése, és ma már ez adja az elsődleges gondolatot arra, hogy ezek a nem kívánt működésű kódok, ezek felismerésre kerüljenek. Tehát, hogy ez volt az igazi változás benne. Ezzel nyilván nagyon sok minden, a gépháztető alatt nagyon sok minden változott. Felhasználói oldalról ebből általában azért olyan sokat nem veszünk észre, hála az égnek. Oké, tehát akkor emberi tényező, szoftver frissítések, végpont vagy vírusvédelem, van még valami? Van még egy-két dolog, amit érdemes végig gondolni. Ha nagyon technikai szinten maradunk, akkor egyrésztről a hálózatbiztonság, kommunikáció védelme, ugye ezt nagyon leegyszerűsítve tűzfalaknak szoktuk nevezni, és az, hogy egy adott szervezeti környezeten belül, vagy adott esetben otthon, csak nyilván otthonra viszonylag kevesen használnak tűzfalat, hogy a külső internet oldalról érkező mindenféle kísérleteket sikerüljön megfogni. Ez, ahogy a nevéből adódik, ez egy határvédelem, ne tudjon bejutni a számunkra kritikus területre olyan támadás, vagy olyan hozzáférési kísérlet, amit nem szeretnénk, és nyilván itt nagyon sokféle megoldás, ez nagyjából egy önálló tanfolyamnak is lehetne a témája, tehát hogy ez egy ilyen mélységű, sőt szakemberek sok-sok éven keresztül dolgoznak ezen a területen ahhoz, hogy igazán professzionálisak legyenek benne, tehát hogy ez egy mindenképpen technikailag fontos és használandó terület. Ami még a védelmekhez tartozik, ha valahol ez releváns, főleg ugye ott, ahol az adatok, az információs eszközök mozognak, és ugye ma már a laptopok korszakában azért ez legtöbb esetben előfordul, érdemes elgondolkozni a titkosításon, ugye az adatoknak a titkosításán, az olyan módon való tárolásán első körben maradjunk el a tárolásnál, ami biztosítja azt, hogy az adat közvetlenül ne legyen hozzáférhető, közvetlenül ne legyen olvasható csak azok számára, akik megfelelő háttérinformációt ehhez szolgáltatnak, tehát feloldják a titkosítást, és nyilván ennek vannak nem csak a tárolásra vonatkozó megoldásai, hanem a különböző kommunikációs csatornáknak a titkosítása. Ez is egy fontos kérdés, ugye, hogy a publikus környezetben mozgó adatok, értve ez alatt az internetet, vagy adott esetben egy wifi hálózaton belül is mozgó adatok, ezek megint csak egy egyszerű lehallgatással ne legyenek értelmes adatként megfoghatók, hogy ez a titkosítási intézkedés. És talán amilyen nagyon szorosan technikai intézkedés, bár nem annyira szorosan technikai, de azért maradjunk ennél a gondolatnál, amire még érdemes fölhívni a figyelmet, az a biztonsági mentéseknek a kérdése. Ez részben arról is szól, hogy ha valamit nem szándékoltan művelünk, tehát valamit véletlenül törlünk, módosítunk, amikor nem kellett volna, ebből legyen egy lehetőség visszaállni. Részben pedig adott esetben arról van szó, hogy egy kritikusabb, nagyobb támadás esetén, ugye az elmúlt időszaknak a slágerei, ezek a kriptovírusok, vagy zsarolóvírusok, amelyek letitkosítják, általunk nem feloldható módon titkosítják le az adatokat. Ha van egy megfelelő biztonsági mentésünk, akkor egy ideális esetben erre azt tudjuk mondani, hogy akkor abból visszaállunk, és különösebb problémánk nem keletkezik. Ehhez azért azt hozzá szoktam tenni, hogy ne felejtsük el, hogy egy mentés nem attól működőképes, hogy mentettünk, hanem attól működőképes, hogy vissza tudunk belőle állni. Tehát a pótkerék is tök jó, hogy benn van a kocsiban, csak hogyha nem megfelelő az abroncsnyomás benne, akkor ugyanott vagyunk, mint a lukaskerekünkkel. Tehát, hogy ezért mindig figyeljünk arra, hogy a pótkerék fel legyen fújva, ezért a mentés is akkor működőképes, hogyha abból képesek vagyunk visszaállni.
Így van, sőt a működőképességen kívül talán az is számít, hogy mennyi időt vesz igénybe maga ez a kerékcsere, hiszen van, hogy nem tudunk 3 napig állni, még akkor is, hogyha egyébként a biztonsági mentésünket fel tudjuk használni. Oké, kanyarodjunk rá egy másik témára, a csapból is a mesterséges intelligencia folyik manapság, és nálunk is, mi is olyan eszközöket használunk a fordításra, amelyek AI alapon működnek, olyan dolgokat tudunk megvalósítani velük, amik 2 éve még elképzelhetetlenek voltak, most meg már az elképzelhetetlen, hogy mit csináltunk akkor, tehát hogy mire mennénk nélkülük. Úgyhogy ebben a világban, ahol mindenki, és tényleg már az átlag felhasználó is, már a telefonján is, már Google helyett is AI-t használ, milyen biztonsági kockázatok jelentek meg újonnan, és különösen itt a fordítási felhasználásban, illetve a professzionális mesterséges intelligencia használatban hogyan biztosítható a megfelelő védelem? Engedd meg, hogy egy picit más vetületére is rávilágítsak az AI ilyen típusú elterjedésének, pontosabban azoknak a generatív AI-oknak, ami ma alapvetően publikus formában elérhető, és nagyon sok csodát művel az elmúlt évekhez képest. Ez pedig az, hogy ugye említettem már az emberi tényezőnek a kérdését már egy párszor. Annyiban térnék erre ki, hogy ugye hagyományosan egy tudatos információbiztonsági működés sok esetben olyan típusú jeleket figyelt, ami egy támadásra jellemző volt. Ugye tipikusan egy adathalász támadás kapcsán, amikor kaptunk valamilyen e-mailt, akkor nagyon gyakran előfordult, hogy ugye, ahogy mondtam, ugye ezek ipari mennyiségben előállított, jellemzően nem magyarul, nem Magyarországon előállított támadások voltak. Tehát, hogy volt egy fordítás, egy adathalász levélre vonatkozóan, amit egy pici odafigyeléssel fel lehetett ismerni, hogy ez nem igazán nyelvhelyes, nem igazán azokat a kifejezéseket használja, mi nem úgy mondjuk, stb. És ez ugye ez egy nagyon jó kapaszkodó volt arra, hogy valaki tudatosan felismerje, hogy itt legalábbis oda kell figyelni a történetre. Ebben, mondjuk ezeknek a nyelvi korlátoknak a ledöntésében a generatív AI-ok nagyon erősen szerepet játszanak, és az látszik, hogy biztonsági oldalról az egyik kulcs problémát az hozza, hogy ezek az AI alapú megoldások abszolút alkalmasak a mindenféle megtévesztésre. És ez ugye az említett példa mentén akár egy ilyen nyelvi korlátnak a ledöntése, de adott esetben annak is, hogy a sokat emlegetett deepfake technológiával sokkal mélyebben tudnak megtéveszteni, sokkal egyértelműbbnek gondolt információt tudnak átadni valójában valamilyen megtévesztés formájában. Tehát ez a vetülete, ez biztos, hogy egy valós tudatossági és humán kockázatot vet fel az AI használatnak. De ez a támadásra fölhasznált vetülete. Így van, ez tehát a támadási oldal, és egyébként nem csak az emberi nyelvet beszélik jól, hanem ugye kódot is nagyon egyszerűen és jól tudnak írni. Ezekhez a támadásokhoz, ami szükséges, például egy adathalász támadás esetében, amikor egy weboldalt kell meggyőzően lemásolni, csak éppen megváltoztatni a mögöttes működését, ezt is pillanatok alatt meg tudják tenni. Talán ez is változott még a támadási oldalon. Ezt te meg tudod erősíteni? Így van, ugye ez gyakorlatilag ugye azt lehet mondani, hogy kicsit olyan ez az AI is, mint a kés, hogy ugye nagyon sok jó dologra és nagyon sok rossz dologra is lehet használni, és ez abszolút igaz, hogy ugye ha nem a humán nyelvekről beszélünk, akkor bizony a nagyon sok vetületében a programozásnak, a kódírásnak az AI nagyon nagy támogatást tud adni, olyanoknak is, akik eddig esetleg alig-alig értettek hozzá, vagy csak nagyjából tudták, hogy miről van szó. Most ezzel az AI gondolattal, az AI alkalmazással sokkal komolyabb eszközök kerülnek a kezükbe, és abszolút igaz, hogy egy olyan kódnak a létrehozása, olyan támadásra alkalmas kódnak a létrehozása, egy oldalnak a létrehozása, ez sokkal könnyebben, kisebb szakértelmet igénylő módon meg tud valósulni. Ez abszolút így van. És ha a felhasználási oldalt nézzük, tehát amikor egy teljesen mezei mesterséges intelligencia használatról beszélünk, akkor annak milyen adatvédelmi, illetve információbiztonsági vetületeivel érdemes tisztában lenni?
Én azt gondolom, hogy az első legfontosabb, ahogy mondtad, hogy adatvédelem biztonság, ugye ez a bizalmasságnak a kérdése. Ugye az AI modellek, azok gyakorlatilag nem mások, mint tisztelet a kivételnek, de alapvetően felhőben alkalmazott felhő működések. Vagyis ebben az esetben azok az adatok, amelyek bekerülnek ezekbe a rendszerekbe, azok bizonyos mértékig kikerülnek a saját kontrollunk alól. Nyilván ezek mögött van természetesen, fizetős szolgáltatások esetében mondhatom azt, hogy van valamilyen szerződéses jogviszony, van mögötte valami kötelezettségvállalás, de ettől függetlenül azért azt kijelenthetjük, hogy az az adat, az az információ, ami bekerül egy ilyen AI modellbe, bármilyen formában, az már nincs a kezünkben. Annak a közvetlen kontrollja nem tisztán a mi kezünkben marad, ezért mint bármilyen felhőszolgáltatás ugyanazokkal a kockázatokkal jár. Ez az egyik vetülete a történetnek. A másik, ami részben ebből következik, és erre meg nem erősített példáim vannak, vagy ismeretem van, ez pont az általad említett szoftverkód, vagy kódírásnak a területe, hogy ugye maga az AI logika az részben azt is hozza, hogy amikor én valamilyen információt beviszek az AI rendszerébe, akár azzal, hogy valamilyen promptot adok, akár azzal, hogy valamilyen háttérinformációt biztosítok egy többé-kevésbé egyedi környezetnek, ezeket az információkat az AI ugye a saját tanulására is felhasználhatja. Ugye, vagy igen, vagy nem, vagy tudunk róla, vagy nem tudunk róla, és ez egy olyan szempontból jelenthet kockázatot, hogy nyilván mondjuk egy nyelvi szolgáltatónál azok a nyelvi adatbázisok, amiket felhasznál az AI, azok tartalmazhatnak olyanokat, amiből ő tanul, és ami már máshol meg fog jelenni. Tehát egy adott szolgáltatónál meglévő adatbázis, ami számára egy nagy érték, számotokra egy nagy érték az, hogy ebben a környezetben így fordítotok, ez az AI tanulási folyamatába bekerülhet. Nyilván persze ennek vannak mindenféle jogi hátterei, meg mindenféle védelmi, vagy elismerten azt mondjuk, hogy ez nem így van, de gyakorlatilag tudok olyan szoftverfejlesztést támogató környezetről, ahol ezt egyébként deklarálták is, hogy amennyiben valaki ilyen AI támogató eszközt használ, azzal hozzájárul ahhoz, hogy ebből az adott AI a saját tanulására felhasználja azokat az információkat, amik szükségesek lehetnek. Tehát ebből a szempontból biztos, hogy egy átgondolandó történet, hogy az AI mire és hogyan használható. Másrésztről nyilván ezeknek a kockázat, ezeket mindig kockázati oldalon kell nézni, tehát az, hogy valamit megtanul belőle, az még nem feltétlenül egy akkora kockázat, vagy legalábbis nem minden környezetben egy akkora kockázat. Talán még egy dolog, amiről érdemes picit beszélni, és ugye az AI használatnak nem a bizalmassági oldala, hanem amiről ugye az előbb beszéltünk, az információnak a sértetlensége. Az, hogy az információ kerüljön ki, amire nekem valójában szükségem van, és ugye az AI kapcsán gyakran halljuk ugye ezt az halucináció fogalmat, ami persze szerencsére a rendszerek fejlődésével azért többé-kevésbé helyre kerül, vagy inkább helyre kerül, de erre érdemes odafigyelni, hogy maga az AI által generált információ, az egyfajta sértetlenségi kockázatot rejt magában, tehát nem biztos, hogy az lesz a valóság. Ugye a háromkezű nők, meg a hasonló képek, ugye ezek ilyen rendkívül látványos dolgok, de hogy ez ugye nyilván egy nyelvi szolgáltatónál szövegszinten jelenhet meg, hogy egyébként az bizony nem egészen azt jelenti, vagy ha egyáltalán jelent bármit, ami kiesett az AI-nak a kimeneti oldalán. Így van. Talán ez az utolsó két pont, amit mondtál, a tanulás, illetve a kimeneti oldal, ami igazán új, hiszen eddig is voltak felhőszolgáltatások, és eddig is töltöttünk föl fájlokat, tehát én azt érzem, hogy lehet, hogy nagyobb mennyiségű szöveget dobunk most föl ilyen mindenféle nagynyelvi modellekbe, mint korábban, de hogy maga ez a bizalmasság probléma, ez nem biztos, hogy új. Ez a másik kettő viszont az, hogy tanul az adatokból, illetve az, hogy utána ami kijön belőle, az ki tudja, hogy az-e, amit megtanult, vagy hogy milyen viszonyban van vele. Ez az, ami számomra is új problémának tűnik, és ebből adódik, hogy talán nem is ez a baj, hogy tanul belőle, hanem az, hogy nem tudjuk, hogy pontosan hogyan történik ez a tanulás, illetve nem tudjuk azt, hogy pontosan miért mond néha valamit, és miért nem mond. Én naívan azt gondolnám,
Nem tudom, hogy neked van-e erről tudomásod, de azt hinné az ember, hogy azért ezek a nagy szolgáltatók, gondolok itt az OpenAI-ra vagy a Google-ra, hogy amikor ezeket a modelleket megetetik tanulóadatokkal, akkor azért csak történik valamilyen automatikus maszkolás, vagy API kulcsokat például, hogyha találnak ezekbe a szövegekbe, azokat csak kiszűrik, hogy aztán ne dobálja ki a modelljük. Te tudsz arról, hogy ilyen fajta védelmet alkalmaznak-e, vagy mindenbe megy úgy, ahogy van, és aztán rá van hagyva a modellre, hogy mit kezd vele? Megmondom őszintén, nem jártam a mélyére ennek a történetnek, én azt gondolom, hogy biztos, hogy van egy kontroll. Ugye úgy, ahogy a kimeneti oldalon is van kontroll arra, hogy milyen kérdésekre ne válaszoljon adott esetben egy publikusan elérhető AI, tehát hogy ugyanígy nyilván a bemeneti oldalon is ez egy fontos tényező, hiszen egy bizalmat kell építeni, mert az, hogy egy nagy közönsége számára elérhető ingyenesen, vagy majdnem ingyenesen elérhető szolgáltatásban mi a biztonság mértéke, az megkérdőjelezhető. De nyilván, ahol ez egy előfizetéses modell, egy üzleti modell, és nagyon komoly üzleti modell van ezek mögött, ott nagyon fontos az, hogy az alapvető adatvédelmet, információbiztonságot létrehozzák. Tehát egészen biztosan megvannak ezek a beépített kontrollok. Nyilván másik részről pedig maga az AI környezet olyan, hogy vannak elemek, amiket viszont a saját jól felfogott érdekük az, hogy egyébként vigye tovább, és ténylegesen tanuljon is belőle, és nyilván nem egy API kulcs, mert azzal jó eséllyel nem sokat fog érni, de adott esetben olyan adatbázisok, olyan információk, amik már egy professzionális felhasználás mögött vannak, ott már ez egy eléggé határmesdje, és persze hivatalosan és jogilag deklarálva valószínűleg mindent megtesznek azért, hogy ez teljesen kerek legyen. A gyakorlatban valószínűleg nagyon-nagyon sok mindent megtesznek, de könnyen eljöhet az a pillanat, amikor az üzleti érdek, az ő üzleti érdekük és a felhasználónak a biztonsági érdeke legalábbis nem ugyanabba az irányba mozog. Érthető. És mit gondolsz, hogy lesz egy elmozdulás a felhő alapú AI szolgáltatásoktól a helyi rendszerek felé, mint ahogy már látjuk is, hogy például az Apple esetében most az új iPhone-ba már magának készüléken futó AI megoldást tettek. Ez egy trend, ez most így látszik, vagy valószínűleg maradni fogunk a felhőnél, és megpróbáljuk máshogy garantálni a bizalmasságot? Ez egy nagyon nehéz kérdés. Amikor a klasszikus felhőszolgáltatások érdemben berobbantak a piacra, akkor pont ugyanezt a bizonytalanságot éltük meg. Ugye security oldalról voltak kollégák, akik azt mondták, hogy felhőszolgáltatás innentől kezdve nincs biztonság, mert nem látjuk, hogy mi történik. Ugye van az a klasszikus mondat, hogy nincs olyan, hogy felhő, olyan van, hogy az valaki másnak a számítógépe, és akkor ezzel ugye mindent elmondtunk, és akkor ugye elindult egy ilyen gondolkozás, részben egyfajta ilyen hit szerinti megoszlás, hogy ki hisz a felhőszolgáltatásban, ki nem hisz a felhőszolgáltatásban, illetve vannak a biztonságában. És ott is azt látod, hogy vannak megoldások, amelyek inkább lokálisan és on-premise formában működnek. Van ahol ez valós, de alapvetően elengedtük ezt a kockázatot, illetve elfogadtuk azt, hogy a felhőszolgáltatók megteremtik a szükséges biztonságot. Én azt gondolom, hogy az AI kapcsán az egyik vetület az gondolom ugyanez lesz, hogy mi az, ami biztonságosabb, mi az, ami nem. Nyilván egy lokálisan épített, egy helyi AI megoldás, az persze ezeket a kockázatokat nem fújtja, de azért azt ne felejtsük el, hogy az AI mögé teendő technikai mélység, mondanám azt, hogy erőforrás, az egy bizonyos de egy bizonyos feladatok mentén borzasztó nagy kell, hogy legyen. Tehát, hogy ahhoz, hogy valaki ténylegesen komoly működésekre tudjon lokális AI-t építeni, ahhoz nagyon nagy erőforrásra lehet szükség. Most még, ez tény, tehát hogy nyilván az, hogy a technológia hogyan fejlődik, az nagy mértékben fogja befolyásolni ezeket a kérdéseket. Tehát, hogy jelenleg még azt gondolom, hogy nagyon keveseknek éri meg az, hogy a lokálisban gondolkozzanak, és itt nem pici feladatokról, hanem ténylegesen nagy összetett feladatmegoldásokról beszélünk. Másrésztről nem olyan régen hallottam egy előadást, ahol pont azt feszegette az AI területen kutató kollega, hogy ő azt gondolja, hogy az AI működés, ugye jelenleg néhány nagyon nagy modellel futunk, és ez
persze most jó és felkapott dolog, de hogy hosszabb távon azt gondolom, hogy ezek el fognak aprózódni, és pici célfeladatokra szolgáló AI-ok lesznek, és ebben az esetben már sokkal könnyebben elképzelhető, hogy a lokális megoldások érdemben teret nyernek. Én azt gondolom, hogy mindig az új technológia mentén mindig van egy biztonsági kérdés, egy biztonsági kockázat, mindig születnek kérdések, és legtöbb esetben születnek rá válaszok. Valahol ez a válaszhalmaz meg elő fog kerülni, valahol tisztázódni fognak azok a kérdések, hogy mi az, ami felhasználható mondjuk egy tanításra, mi az, ami nem, mi az, ami a bizalmasság oldalról felmerül, és aztán ki fogja magát forni a történet, de ne felejtsük el, hogy azért most mondanám azt, hogy inkább hónapokban, de ez azért nem igaz, de hogy 1-2-3 évről beszélünk, amióta az AI ilyen formában bekerült a köztudatba, és rendkívül nagy fejlődési potenciállal és rendkívül nagy fejlődési sebességgel működik jelenleg. Ki kell ennek fornia magát, biztonsági oldalról meg hát, hogy mondjam, mindig egy picit paranoiásnak kell lenni, de ez a mi szakmánk, tehát hogy mi alapból egy picit paranoiásak vagyunk. Akkor, ha már itt tartunk, akkor a provokatív kérdés az, hogy te, mint a szakértője a információbiztonságnak, hogyan és mire használsz jelenleg AI-t? Például a sértetlenségét a kimenetnek, te hogy látod? Mert én azt látom, hogy ezeknek a nagy modelleknek a halucinációi, amiket te is említettél, ezek azért nagyon rohamosan javulnak, persze attól is függ nyilván, hogy hogyan használjuk, mert nem mindegy, hogy hány feladatra kérjük meg egyszerre, illetve hogy mekkora mennyiségű szöveget szeretnénk egy lépésben feldolgoztatni. Te is mondtad, hogy lehet, hogy a több kis részfeladatot, a több különböző modell, amikor végzi, az egy járható út például az ilyen on-premise megoldásokba, de ez egyébként a sértetlenségnek is jót tud tenni, tehát amikor egy prompt, egy feladat, és hozzátehetjük azt is, hogy egy modell, azt is tudjuk, hogy ezek az új modellek, amik ezek a gondolkodós vagy érvelős modellek is gyakorlatilag ugye úgy működnek, hogy több lépésben generál választ, akár a saját válaszát felülvizsgálja a modell, és ettől tudnak sokkal jobbak lenni mindenféle benchmark pontszámot vizsgálva. Szóval te hogy látod ezt a kérdést, és te hogyan használod az AI-t jelenleg? Mi most a saját működésünkben viszonylag kevés és visszafogott módon próbáljuk használni az AI-t, pont azért, mert ugye mi nagyon sok helyen olyan környezetben mozgunk, ahol a biztonság egy kulcskérdés. És addig, amíg ezeknek nincs olyan szintű biztos válasza, addig igyekszünk csak nagyon, nagyon szűk körben használni az AI-nak ezeket a publikus funkcióit. Gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy alapvetően ügyféllel kapcsolatos adatokra igyekszünk nem használni AI funkciót. Szerencsére nem is vagyunk nagyon rászorulva, tehát hogy nincs olyan típusú feladat a kezünkben, amivel érdemben sokat tudnánk jelenleg az AI használatban fejlődni, vagy előrelépni. Ahol inkább előkerül, az egy projekt, és ez egy jövőbeli lehetőség, ugye ez az oktatási terület és az oktatási működésünknek az építése. Itt még ez a projekt egy viszonylag kezdeti fázisban van, de ennek mentén én azt láttam, hogy minimális, gyakorlatilag elhanyagolható mértékű, ami az ilyen hallucináció, vagy az ilyen téves információnak a megjelenése, de igyekszünk mi is úgy használni, hogy kis feladatokkal, kis lépésekkel, kis gondolatokkal haladunk. Adott esetben több lépésben végigvinni egy feladatot, tehát ahogy te is mondtad, hogy nem egy egyszerre nagy feladatot, nagy promptot adni, és akkor azzal dolgozzon, inkább egy historikusan egymást után következő lépéssorban adni meg a feladatokat. És ebben én azt gondolom, hogy jelenleg teljesen potens, és nyilván kell neki a humán felügyelet. Mi még nem engedjük el semmilyen szempontból úgymond saját lábon az AI-t, de a cél az, hogy ez legyen a projektnek a vége, hogy egy önállóan működni képes AI környezetet tudjunk összerakni, és valószínűleg, hogy az adatokból, meg a háttérből adódóan egyelőre nekünk is a felhő az, ami működőképes lesz. Pillanatnyilag nem cél az, hogy lokálisan építsünk valamilyen AI-t, de nyilván ez majd az erőforrások változásával adott esetben változhat. Na, ez izgalmas projektnek hangzik, és akkor lehet, hogy a jövő évi oktatásunkat már nem te tartod, hanem ez az AI?
nem elképzelhetetlen, de azért ennek van egy másik vetülete is, hogy én alapvetően szeretek oktatást tartani, tehát, és hát hozzátok is szeretek járni, illetve veletek is szeretek kommunikálni, úgyhogy ezért szerintem jövőre még biztos, hogy fogunk személyesen találkozni, vagy legalább online térben találkozni, de könnyen lehet, hogy mondjuk egy olyan tanfolyam, amit ti is néhányan elvégeztetek, az záros határidőn belül átkerül egy, ha nem is tisztán AI alapú, de egy AI-jal támogatott környezetben. Na, örülünk neki, hogy akkor ezek szerint még látunk téged, mert mi is szeretjük ezeket az oktatásokat. Így a beszélgetés végére beszéljünk a mindennapokról. Nálunk ugye különböző területen dolgoznak munkatársak, vannak projektmenedzsereink, vannak fordítóalvállalkozóink, akik szintén különböző felhasználói szokásokkal használják a mi rendszereinket, illetve a saját eszközeiket. Őket hogyan érdemes oktatni, illetve mik azok a kulcs szempontok, amiket lehetőség szerint meg kell nekik tanítani a kiberbiztonsággal, illetve az információbiztonsággal kapcsolatban? Én azt gondolom, hogy nagyjából a beszélgetésünk során folyamatában érintettük azokat a főbb gondolatokat, amiket egy ilyen akár munkatársaknak, akár az alvállalkozói körnek érdemes elmondani. Ugye az első az információ értékének a megértése. Tehát azt gondolom, hogy innen indulunk, hogy nyilván az mindenki számára egyértelmű, hogy mondjuk a bankkártya adatai azok védendő információk, de azt is körülbelül érdemes összerakni, hogy és egyébként nálatok a ti működésetükben mi az, amire oda kell figyeljen, mi a védendő információ. Azt gondolom, hogy innen érdemes indulni, mert ez fogja az alapját adni. Ha ez megvan, akkor többé-kevésbé adódik az, hogy ezekre a védendő információkra mik a fenyegetések, mik a kockázatai. Ugye az a bizonyos eső, amit emlegettem, az honnan érkezhet, milyen típusú fenyegetések jelennek meg. Ezt is egy picit érdemes körüljárni, hogy technikai oldalról mik jelenhetnek meg, hogy humán oldalról mik jelenhetnek meg, mik a jellemző dolgok. Itt már azért mindig azt szoktam mondani, hogy érdemes egy picit belevinni a napi aktualitásokat. Az információbiztonság kapcsán mindig vannak incidensek, mindig lehet mondjuk egy fél éves időtávon belül mindig lehet példát találni szinte mindenre, hogy ami valamiféle publicitást kapott, és akkor ezt meg lehet értetni azt, hogy igen, és mostanában az a menő, az a divatos támadási forma, hogy. És akkor ezt mindig tovább lehet vinni. Így egy picit azt szoktuk mondani, hogy ugye nekünk ilyen szempontból barátunk a félelem, tehát hogyha valaki egy picit fél, tudatosan, kellő odafigyeléssel egy picit fél, az hasznos tud lenni. Nem kell nagyon félni, mert nem az a feladat, hogy rettegünk, az a feladat, hogy egy picit mindig gyanakvóak legyünk. És amikor ez megvan, és tudjuk, hogy mi az információ, mit kell védenünk, tudjuk azt, hogy mitől kell védenünk, milyen kockázataink vannak, akkor lehet megoldásokat adni. És elmondani azt, hogy mi a gyakorlatban a jó megoldás, adott esetben a vírusvédelem, adott esetben a mentések, adott esetben jelszavaknak a megfelelő biztonságú kialakítása, ugye erre vannak mindenféle technikák, vagy eszközöknek a használata, jogosultságoknak a kezelése és korlátozása, ugye ez egy fontos tényező tud lenni, hogy minél kevesebb helyre kerüljön ki az információ. Azt gondolom, hogy így lehet fokozatosan felépíteni, azaz, hogy tudjuk, hogy mitől védünk, és az eszközöket akkor kézbe tudjuk adni, és ez már lehet egészen specializált, ez már lehet konkrétan a ti működésetekre, a ti szoftvereitekre, az abban meglévő beállításokra, arra, hogy nálatok mit szabad, vagy mit nem szabad, amit egy irányítási rendszer szabályként odaad, vagy létrehoz, azt innentől kezdve már lehet környezetbe helyezni, és el lehet mondani, hogy nálunk ezt azért nem szabad, mert, és akkor ennek van egy mögöttes tartalma, és általában az emberek sokkal könnyebben tartanak be egy olyan szabályt, amit értenek, és érték, hogy mi az értelme. Ugye az autópályán kint lévő 80-as sebességkorlátozás egészen jól betartható akkor, hogyha látom, hogy ott vannak mellette a szakemberek, akik épp az utat javítják, és ha csak kint hagynak egy táblát a 80-as sebességkorlátozással, úgymond nem értem, hogy miért, még ha lehet, hogy van is értelme, akkor azt azért sokkal nehezebben tartják be az emberek, és valahogy az oktatást is azt gondolom, hogy így érdemes felépíteni, hogy megérti azt, hogy miért van az a 80-as tábla, és sok esetben, ha nem a 80-at, de a 90-et betartja, akkor már jók vagyunk. És akkor ezért mondtad, hogy mindennél fontosabb azzal kezdeni, hogy értse meg, hogy ez egy vagyon, tehát ez például egy jó kiindulási pont lehet, és mégis, ha mindezt
egyetlen záró gondolatba kellene gyúrni, hiszen ennek a podcastnak is sokféle hallgatója lesz, akár a mi vállalati ügyfeleink körében, akár a nyelvi szakembereink körében. Mindenki más háttérrel érkezik, és máshogy használja akár az új technológiát, akár a saját eszközeit, de mi lenne az egy gondolat, amit mindenkinek érdemes lenne elvinnie ebből a beszélgetésből? Azt gondolom, hogy ezt már megfogalmaztuk, az, hogy az információnak van értéke, és van értelme védeni. Az összes többi az már csak a rátét és az eszközöknek és a megvalósításoknak a kérdése. Azt kell látni, hogy ma abból élünk, amit tudunk. Akár szervezeti szinten, akár magánéletben, az adja nekünk a kulcselemeket, amit tudunk, ezzel tudunk bejönni egy ajtón, mert beütjük a kódot, azzal tudunk pénzt fölvenni, mert beütjük oda a kódot, tehát ez a tudás az, ami az igazi érték, és ha szerencsénk van, akkor ez még sokáig így is marad, és ezért érdemes védeni az információt. Oké. Köszönöm szépen, Sanyi, hogy itt voltál, és remélem, hogy fogunk tudni még beszélgetni erről a témáról, akár a podcastban, akár a felkészüléseink során, hiszen jövőre ismét audit, úgyhogy biztosan folytatjuk ezt még. Köszönöm szépen még egyszer. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget.